Hello? Te ott fent. Nem is tudom, hogy kell. Tegeződhetünk? Hát jó, hallgatás, beleegyezés. De hallod, nekem azt mondták, ez ilyen párbeszéd. De gondolom nem fog szólni, te szemét. Most miért mondtam ezt, hallod? Elveszed az ember eszét. De gondolom nem fog szólni, te szemét. Pedig itt állok egyedül, a bűnös, aki rád emeli szemét. Tessék, kimondtam, most boldog vagy mi, atyánk? Te, aki most a nevetéstől a mennyekbe fogja a rázkódó hasát. Nem mentem a házadba, úgyis azt mondják, mindenhol ott vagy és mindent látsz. Akkor azt is látod, hogy én a WC-ben azt a lányt, meg utána a parkban is. Jó, azért az elég laza volt, ismerd el, és hogy csak zeneszövegeket használva szedtem fel. Így megnyertem 2 korsó sztárót, és azóta is dumálok vele, nem dobtam el, mint egy könnyű lotyót. Na, azért ez elég király, nem? Pacsi? Oké, értem, majd később. Szóval itt vagyok, hogy is van tovább? Igen, legyen meg a te akaratod. Persze, csak ha azzal nekem nem árthatsz, azt ugye nem akarhatod. Vagyis persze, hogy akarhatod, de miért lenne neked jó, ha lesújtana rám a karod? Remélem, ezt nem akarod. Főleg, hogy most itt vagyok, és látod bennem az akaratod, hogy itt nyögdécselek, keresem a szavakat, próbálom teljesíteni akaratod. Hallod? Én hinni akarok. Kérlek, mindennapi bűneinket bocsáss meg még ma, viszont a kenyér ez ráér, mert egy 2013-as felmérés szerint Magyarország fele nem eszik kenyeret, főleg nem fehéret, mert az hízlal és egészségtelen. Fúj. Meg különben is gluténallergiánk van. Nem igaziból, csak így kell beszélni valamiről, ha túl mainstream ahhoz, hogy megegyem. De azért egy jó sajtostang életmentő lehet néha. S vigy engem a kísértésbe, egyedül sehogy se találok oda. És néha egy kicsit szabadíts meg magamtól, mert egy idő után akárki agyára tudok menni. Már akinek van, sajnos ez is kezd kimenni a divatból. Na kezdek elkérni a tárgytól, vagyis magamtól. Ez önző, mi? Nem állok jól, ugye? De hát már a próbálkozásért jó pont jár, nem? Én addig nem mondom ki az áment, amíg nem jelzed, hogy hallasz, de most komolyan, ámen. De most tényleg, szerinted az helytálló, hogy én, mint helytálló, hozzád kiáltó, békülni, megtérni kívánó szerencsétlen válasz nélkül maradjon? Hát tied az ország, meg az a kicseszett hatalom. Bárha csak az ország, akkor lehet, hogy te nagyobb szarban vagy, mint én. Baszki, mekkora egy paraszt vagyok. Ez párbeszéd, és annyit csak kérdeztem tőled, hogy vagy, milyen volt a napod. Basszus, ott vagy már vagy több ezer éve a zsidóknak, meg vagy 2000 éve az egész világnak, és soha senki nem kérdezte meg, hogy vagy. Állandóan csak azt hagyjuk neked, hogy mekkora király vagy, de hát ezt már úgy is tudod, hát te vagy a teremtője ennek a retek nagy világnak. Vagy sírunk, hogy igen, hülyék voltunk, megint elkövettük ugyanazokat a hibákat, de léci cuki vagy, ne legyen már bünti se kicsi, se nagy. Beszéljünk most egy kicsit rólad. Egyetlen gyerekes apa vagy, és baszki, megölték az egyetlen fiadat. És ez 2000 éve volt. Mondta neked azóta valaki, hogy vagy részvétem? Nem. Gondoltam. Hallod, most szégyellem, hogy ember vagyok éppen. Hallod, most mennem kell, de dumálhatnánk még. Megadod a számod, vagy majd bejelöllek Face-en. Vagy úgyis tudod, hol találsz meg. I promise I can make her fly away like caterpillars. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.